Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ma a GuliKit 720-nak a TMR kitjét fogjuk megnézni. Ez egy PS5 és egy PS5 Edge kontrollerbe való szett, viszont van ehhez Xboxhoz is variáció, Xbox Series kontrollerbe is bátran be lehet építeni. Amit tudni kell erről a szettről, hogy ez egy TMR-es elven működő megoldás, ugye a drift problémát ugye itt már kiküszöböltük, és egy nagyon nagy érdekessége van neki, az Xbox Elite 2-es kontrollerhez hasonlóan lehet állítani rajta az analóg feszességét. Ez úgy néz ki, hogy le kell pattintani a kupakot, van hozzá egy ilyen szerszám, igazából egy kereszthornyos csavar, de van hozzá egy szerszám, amiben hogyha beledugod és elfordítod, ugye egy tekerhető megoldás ez, azzal tudod állítani, hogy mennyire legyen feszes, mennyivel legyen nagyobb az ellenállása. Ugye aki Xbox Elite 2-es kontrollerrel játszott már, az ugye ismerheti ezt a megoldást. Ugye ahogy befele tekered, egyre feszül, ahogy pedig kifele tekered, úgy egyre inkább lágyul. Nem kell arra gondolni, hogy úristen, ezt kalapáccsal vagy vésőgéppel kell elmozdítani, nem ekkora feszességről beszélünk, de érezhetően szabad kezet ad a tulajdonosnak ebbe a történetbe. Fontos, hogy ezt a csavar, ez ki is eshet, hogyha úgy van, erre vigyázzatok, hogy ne vesszétek el. Ezt fogjuk most beépíteni egy PS5 DualSense kontrollerbe. Ez egy egészen egyedi kontroller lesz. Bele fog most kerülni első körben ez a GuliKit 720-as megoldás. Ugye ezek a kupakok, ezeket erre azt kell tudni, hogy ezek ugye folyamatosan bármelyik rárakható, tehát ezek cserélhető megoldások lesznek, mint hogyha egy Edge kontrollered lenne, olyan analógot raksz rá, amilyet szeretnél. Tehát bele fog kerülni most ez a GuliKit 720, illetve ezt követően pedig egy Extreme Rate Spark kitet fog kapni. Adott az Extreme egy ilyen lehetőséget, hogy kuponkódot kaptunk 10%-os kedvezményt az Extreme Rate cuccokra, tehát hogyha megtetszenek neked, nyugodtan nézz szét az oldalukon, és használd az Ursus Fix kuponkódot, ezzel 10% kedvezményhez jutsz, és persze támogatod vele a csatornát is, amit nagyon szépen köszönök. A következő akkor az lesz, hogy beépítem, erről most nem fogok videót mutatni, teljesen ugyanaz a beépítés, mint bármelyik TMR analógnak, egy különbsége, hogy ennek ezt a kupak részét nem lehet lepattintani, hanem csak ezt a tetejét lehet leszedni, tehát ezzel úgy kell kalkulálnod, hogy a beforrasztás előtt ez így már rajta lesz, ez így már rajta van egyben. És ezt követően akkor megnézzük a gyakorlatban. Na, akkor ahogy mutattam, ezeket mindjárt analógustól együtt építjük be, és így néz ki a végeredmény. Beépítés után most még kapni fog egy takarítást, és ezt követően kerülhet vissza a kontrollerbe, és akkor le tudjuk tesztelni. Megmutatom nektek, rárakom most a leghosszabb karokat. Jó, rápattintjuk. Kopp. A másik. Ugye megkeresem a közepét. Kopp. Kopp. Jó. Bepattant a helyére. Hát egész extrémen néz ki, de érzése tök jó. Egyébként nagyon más, ilyen hosszú analógkarra még soha nem játszottam. Simán el tudok képzelni egy autós játékot, ahol csak mondjuk az egyik oldalt lecserélem erre. Hát ez egészen jó. Vagy valami mesterlövészes megoldást, ahol nagyon finom mozgásokra van. Ugye nagyobb az erőkar, sokkal hosszabban kell mozgítani, tehát sokkal finomabban tudod elmozdítani jobbra-balra. Mert hogyha megnézed, egy rövid karnál egy pici mozdítás is nagyon nagy mozgásnak felel meg az analógon belül. De így, ha megnézed, sokkal hosszabb az út, sokkal nagyobbat kell tolnod, tehát sokkal finomabb a játékot tudsz produkálni, akár egy célzásnál, bárminél. Ez szokás kérdése, ki, hogy melyiket szereti, bármikor le tudod cserélni, bármikor tudsz állítani az ellenállásán a joysticknak. Szóval én azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon jó és nagyon ötletes megoldás. Ezt nagyon eltalálta a GuliKit, hogy egy ilyen irányba elment.
Tény és való, hogy az Elite 2-es kontroller ugyanezt tudja, de PlayStation-nél ilyen megoldás eddig nem volt. Egyelőre még nem kalibráltam be. Ugye annyit kell most tudni róla, hogy a legrövidebb kupakokkal van felszerelve, amit gyárilag is adnak hozzá, és a bal oldalit azt ilyen könnyebbre hagytam, a jobb oldalit egy picit feszesebbre hagytam, hát nagyon is érezhető a különbség, de nem, szóval ne úgy képzeljétek el, hogy egy ilyen akadozó nehézséget kap, hanem nem egy szoruló érzés, szóval nem tudom, hogy fogalmazom, hanem egy érezhető ellenállása lett a kontrollernek, aki mondjuk jobban szereti azt, hogyha nehezebb egy picivel az elmozdulás, nem olyan könnyen tud belemozdítani, annak inkább ez való, de ez bármikor szabadon állítható. Leszedjük a kis kupakot. Ha megnézitek most, hát fókusz az nehezen lesz, de ha megnézitek most, az a kis csavar egészen ki van tekerve. Elkezdem a kis csavarójával befele tekerni, kis szerszámmal, és már érezhetően más lett a fordulat. Ezt ugye majd mindenki tudja tapasztalni, én azt javaslom mindenkinek, hogy tekerje be teljesen, hogyha próbálkozik, betekered mind a kettőt teljesen, nem kell izomból erősen, csak éppen annyit, és érzed, hogy aha, így aztán tényleg van ám ellenállása, és akkor elkezded kifele, hogy mi történik egy teljes fordulatnál, leteszteled. Mi történik két teljes fordulatnál, leteszteled, és úgy lövöd be magadnak, hogy neked tökéletes legyen. A kupakokat is ugye úgy tudod kiválasztani, hogy vannak itt hosszabbak, rövidebbek, ugye most a legrövidebb van rajta, de ki tudsz választani sokkal hosszabbat is, és akkor annyi, hogy van ott belül kettő, hát hogy is mutassam, megpróbálok ide több fényt hozni. Szóval, kikapcsolom a fókuszt. Szóval, van ott belül, hát nem fog, az a baj, csillogós műanyagról beszélünk, de ott van belül 2 darab a tetején és az alján van egy darab lyuk, és oda ezek a fülek pattannak be. Úgy kell rápozícionálni, így rámegy, és ugye ez még nincs rajta, és akkor egy határozott mozdulattal, hát hogy mutassam, hogy látszon, és rápattintani. Ennyi. Lehúzni meg határozottan lehúzni. Tönkretenni nem fogod tudni ezzel, ha megfelelő helyre pattintod, akkor rá fog menni. Ha rossz helyre próbálod meg nyomni, akkor valószínűleg azokat a pici füleket egész könnyen le lehet törni. Én ezt most nem fogom letesztelni ebben a videóban, de valószínűleg tartom, hogy azért műanyagról beszélünk, le fogja tudni törni, de egyébként nagyon igényesen kialakított gombokról van szó. A gumírozás az fantasztikus, az a GuliKithez mérhetően tökéletes, szóval minden GuliKitnek ilyen jó minőségű a gumírozása, illetve maga ez a fémkarima. Én még most is azt mondom, hogy ez egy nagyon jó kinézetet biztosít ennek a megoldásnak, de hát szerintem az ízlések és pofonok. Jó, ha bármi kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióban. A GuliKit 720-szal kapcsolatban nyugodtan keressetek, leírásban elértek, ott megtaláltak minden elérhetőségemet, a lájkokat és a feliratkozást nagyon szépen megköszönöm, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!